korábbi részben feltettem a kérdést, hogy kinek a programja. Tehát, hogy a Szent Korona, mint szerintem ugye a szemléltető tárgy fél eleme, milyen fajta programhoz köthetően lett létrehozva, összeállítva. Ebben olyan szempontból egyetértek azokkal, akik azt állítják, hogy ez egy komplex gondolatiságot közöl abban a formában, ahogy ma is látható. Ugyanakkor azt gondolom, hogy részelemeiben különböző időszakokhoz köthetően jött létre, és erről szeretnék most bővebben szólni. A Szent Korona szerintem is, ahogy az a kutatói álláspont által is megerősítetett, alapvetően 3 részből áll. Elsődleges része ez az úgynevezett görög korona, második része az az úgynevezett latin korona, harmadik része pedig ez a bizánci ráhelyezés, ez a bizánci triász a hátoldalon, illetve a 8-szögletű kő. Na most először az első részről, amely eredetét tekintve megítélésem szerint az özönvíz előtti időszakban jött létre, akkor szerkesztették meg, akkor állították össze. Tehát ez az abroncs rész, ez az úgynevezett görög rész, amely a görögségnél korábbi időszakból datálódik. És ezzel az abroncs résszel kapcsolatban már korábban megemlítettem, hogy szerintem ez az a bizonyos tárgy, amit az izraeliták a frigyládában őriztek, tehát ez a Földön létrejött női és férfi aspektusok között létrejött frigynek a dekrétuma, az azt megerősítő, annak a miben létét rögzítő őrző tárgy volt fénykorában, az özönvíz előtt, tehát ebben az úgynevezett atlantiszi időszakban.
láthatóan 4 pár volt az abroncs részen, tehát 4 férfi, ezek a ma katonaszentként számon tartott, illetve a másik oldalon a női alakok a ma angyalként számot tartottak, miből 2 van, 2 pedig eltűnt a bizánci alakok rászerelésekor. Tehát ezek szerintem párban állottak, és egyúttal egy kozmikus összekapcsolódási frigy-rendszernek a karaktereit képviselték, ahogy Jézus Krisztus és a hozzátartozó nőpár is. És ebben az időszakban a Vénusz a Földdel állott kapcsolatban, ez ugye az Izrael, Iz mint Vénusz, Rá mint nap, El mint Föld, Elohim. Ebben az időszakban vélhetően a nap is még 2. csillag állapotában, egy optimális fázisban leledzett. Ahogy azt többen megállapították, hogy a nap jelenlegi pályája és viszonyrendszerei azt tükrözik, hogy vagy van neki, vagy volt neki egy társcsillaga. És hogy pontosan ez hogyan játszódott le, mi történhetett, erre különböző teóriák vannak, de a lényeg az, hogy az eredendő alaphelyzet, amely egy kozmikus nyugalmi állapotot tükrözött, az egy 2. csillag állapot volt, amely aztán folyamatos fellazulásba került külső és egyéb erők hatására. Tehát ebben az időszakban a nap is egy 2. csillagként egy társcsillaggal együttműködőleges dualizmusban volt, ezzel párhuzamosan a Föld pedig a Vénusszal társ viszonyrendszerben alkotott egy közös élettér, lelki szféra, erődinamikai rendszert. És ezt jelképezte alapkör egységében a kolonna abroncs része. Na most a későbbiekben ehhez jön hozzá a második rész, ugye ez az apostolok és a pantokrátor által kitöltött kereszt alakú pánt rész. Na most az apostolok, hogy ők kicsodák, a nevükben benne van, volt ez a frigy ugye a férfi és a női aspektus között, és a női aspektusnak az apjától, tehát az apóstól valók. Tehát valamilyen úton, módon létrejött itt egy olyan frigy, amelynek nem voltak meg a kozmikus feltételei, és az ehhez kapcsolható ősiség erői fokozatosan megjelentek ezen a földön. És így jelentek meg az apóstol valók, tehát akik az apóstol származtathatók, tehát a női aspektusnak az apai ágától. És ezek ugye a Bibliában a nefilimek, az angyalok, akik aztán az ember lányaival frigyre léptek, és így egy teljesen más genetikai szerkezet folyamatába helyeződött az emberi civilizáció fejlődése eredendő állapotához képest. Tehát ez is egy rendkívül jelentős változásnak tekinthető. Na most, hogy az idősíkokban ez hogyan oszlik meg, hogy mikor is volt ez a 2. naprendszeri állapot, illetve ez az Izrael Föld-Vénusz viszonylat, mennyi ideig állott fenn, ez további kutatást igényel. Én ezt a jelekből, illetve a kutatói álláspontok oldalvizein megjelenő információkból, adatokból szűröm le, valamint legjelentősebb mértékben a Szent Korona üzenet tartalmaiból, amelyeket már levezettem korábban a videóimban. Még pár szót a pantokrátorról, hogy kicsoda ő. A pantokrátor egy elég beszédes kifejezés a maga nemében, tehát a pántokon található rétor. Egy szónok, egy hangadó, tehát azt lehet mondani, hogy egy olyan erődinamikai terminál, amely belefolyt az emberi lét folyamataiba, mint egy hangadó, programadó, tudati erő. Tehát ez a pantokrátor. Egy olyan kozmikus erőtényező, amelynek vannak pozitív-negatív valószínűsíthető aspektusai, számos díszítő elem árulkodik a miben létéről. Ezt is sokan igyekeztek fejtegetni, én is igyekeztem ezzel kapcsolatban a korábbi filmjeimben kifejtéseket tenni. Azt gondolom, hogy ő egy megdöntött uralkodó, tehát az a bizonyos lázadás, ami a Bibliában megemlítődik, az ellene való lázadás volt, és az ellene fellázadt angyalok az ő hatalmi szerkezetét is fellazították.
Mint ahogy aztán a későbbiekben tudjuk a Szent Korona alakulása kapcsán azt, hogy hozzányúltak az apostolok elhelyezkedéséhez is a koronát átalakítgató, valószínűleg nem jó indulatú gondolatiságból működő kezek. De a legnagyobb átalakítás az ugye a hátsó bizánci triász szinte beláthatatlanul és felfoghatatlanul drasztikus módon történt felhelyezése. Szóval azt lehet mondani, hogy a hátsó bizánci triászt az ott fellelhető nőalak, illetve nőalakok helyére olyan drasztikus erőszakkal szinte demonstratív módon drasztikus erőszakkal helyezték föl. Úgy, minthogyha valamilyen idegen erőtér megjelenik egy harmonikusan összeállított tárgy vizuális egységében. És ezzel párhuzamosan valószínűleg az emberi lét folyamatában is megjelent egy olyan erőrendszer, amelyet már a sátán szó kapcsán levezettem. Tehát ez a hátsó triász, ez egyúttal a sátán szót is megjeleníti. A sátán szó kapcsán még elmondanám azt is, hogy a sa, a T és a zan, az ugye a sa az a Salvator Salvus, oltalmazó szolga, a T az a Tyrannos, az an pedig irányító, animatőr, és a zsidó szó az ugyanez, csak magyarul, tehát zsarnok, irányító, dolgozó. Tehát eredendően a zsidó szó nem ilyen szenteskedő, álszenteskedő figurákra utal, mint amilyenek ma a zsidók, hanem eredendően azt a hatalmi berendezkedést, azt a létformát jelöli, ami velük jár, tehát ami azzal a fajta erőkifejtéssel együtt működik, amit ők tesznek az emberi lét folyamataiban is. Tehát ahol megjelennek, ott idővel egy zsarnok irányító dolgozó rendszer jön létre. Tehát háromfajta karakter termelődik ki benne, és ezek közül valamelyikbe lehet belenőni az élőknek. Ami maga a téboly természetesen, mint ahogy volt ez Rómában is. Ott is ugye a zsidók háttérbeni tevékenységével generálódott ez. Nem említődik meg Julius Cézár kapcsán, hogy az ő elhalálozásának háttérében is ott voltak a zsidók. Ez a hátsó alakzat, ez áttételes formában rájuk is utal, ugyanakkor, hogyha ráhelyezzük a Szent Koronát a földgömbre, azon a módon, ahogy azt már korábban bemutattam, hogy az IC az Rómára fed rá, az XC az Konstantinápoly Bizáncra, akkor azt látjuk, hogy a hátoldalon ez a bizonyos nyolcszögletű kő, tehát ez az Octavianus kő, ez Hawaii térségére fed rá, tehát valószínűleg az a kozmikus erőtér, amely ezt a drasztikus sátáni erőrendszert mikroorganizmusok vagy egyéb genetikai beavatkozások útján, módján generálta, mozgósította az emberi lét folyamatában, ez elsődlegesen ott a Hawaii térségben jelent meg ezen a földön. Legalábbis szerintem a Szent Korona erre utal. Vannak is ilyen természetű nyomok, valamint szimbolikusan, ha azt vesszük, erre utal a japánok általi Pearl Harbor megtámadása is. Ugye a japánok az atlantiszi faj legtömörebb egységben megmaradt maradványai, ahogy mi magyarok is az atlantiszi fajhoz tartozó besorolásban vagyunk.
és ők kezdték ugye a második világháborút azzal, hogy megtámadták Pearl Harbor szigetét, amely ugye aztán elsőre sikeres, majd aztán visszaütött rájuk. És a második világháború úgy zárult, hogy a zsidó hátterű ipari nagyhatalmi szövetséges rendszer egy atombombát dobott Hiroshimára. Na most Hiroshima az lényegében ugyanaz az etimológiai gyökéről nőtte ki magát, mint a Jeruzsálem név, tehát ugyanúgy Horsolyma, Horus-Solyma, ősi magyar névnek tehát ez az atlantiszi ős eredeti nyelvi gyökérről származó kifejezés. Ez is mutatja azt, hogy ez a bizonyos jeruzsálemi megfeszítés, ez nem a maga valójában értelmezendő, hanem egy szimbolikus utalás korábbi események hosszú sorára, amelyek ciklikusan visszatérő módon sújtották az emberi lét folyamatát különböző, egyre erősödő és egyre szűkülő spirálban. Russia's defense ministry has refused to comment, but military sources are telling leading Russian newspapers that there was a test of a Russian Bulava intercontinental ballistic missile that failed yesterday. It had previously been announced that there would be tests of the Bulava in the region between December 7th and 14th, and specifically from 2 a.m. to 9 a.m. on Wednesday morning. Ladies and gentlemen, the very word secrecy is repugnant in a free and open society, and we are, as a people, inherently and historically opposed to secret societies, to secret oaths, and to secret proceedings. For we are opposed around the world by a monolithic and ruthless conspiracy that relies primarily on covert means for expanding its sphere of influence, on infiltration instead of invasion, on subversion instead of elections, on intimidation instead of free choice. It is a system which has conscripted vast human and material resources into the building of a tightly knit, highly efficient machine that combines military, diplomatic, intelligence, economic, scientific, and political operations. Its preparations are concealed, not published. Its mistakes are buried, not headlined. Its dissenters are silenced, not praised. No expenditure is questioned, no secret is revealed. That is why the Athenian lawmaker Solon decreed it a crime for any citizen to shrink from controversy. I am asking your help in the tremendous task of informing and alerting the American people, confident that with your help, man will be what he was born to be, free and independent.